Meglepetést ígértem mára, íme. Krudinák. Gyermekkorom bálványa, ifjúkori példaképem, majd mesterem. 1988-ban, de régen is volt, felfigyelt rám, és érdemesnek tartván elindította pályán. Ő maga keresett és hívott a Magyar Televízió külpolitikai szerkesztőségébe. E nagy műhelyben, a Panorámánál tölthettem inas éveimet, és aztán tehettem mestervizsgát. Volt kitől tanulnom, és tanítómesterem talán nem is csalódott. Nagyon hálás vagyok Krudinák Alajosnak, és örülök, hogy portrét készített róla, vele Dézsi Zoltán rendező, aki egyebek mellett a szocialista kínzókamrákról, pincebörtönökről és a hazánkból aljasul kilopott szeúzó kincsekről szóló dokumentumfilmjeiről ismert. Dézsi Zoltán és társszerkesztője Paul Tamás Krudinák című alkotását a minap mutatta be a barátoknak, pályatársaknak, egykori munkatársaknak, majd a nagy közönségnek. Az alkotók jóvoltából most részleteket láthatnak ebből a filmből. Angyalföldön születtem, és ezért az életet talán jobban értem, jobban érzem, mint mások, mert sokat megtanultam az emberi magatartásból, az emberi mentalitásból, de ugyanakkor azt is, hogy az embernek mit kell tennie, hogy túléljen egy világháborút, túléljen egy német, egy orosz megszállást, az éhezést, a szenvedést, a hideget. Én ezt a háborúban megtanultam, hogy kell élelmiszert szerezni, hogy mentünk a malmokba kibányászni a lisztet, hogy az utcákon lelőtt állatokat, lovakat hogyan kell trancsírozni. Tehát sok mindent megtanultam az élettől. És hiába a üvegházban felnőtt ember sokszor eltéved az életben, mert nem találja meg a kiutat, nem találja meg a módokat, hogy hogyan tud szembeszállni az elnyomó, agresszív hatalommal. Én sok mindent megtanultam. Tehát az embernek rafináltnak, dörzsöltnek és felkészültnek kell lennie, hogy egy elnyomó hatalommal szembeszálljon. Nagy tanuló lecke volt, és nagy élmény volt az 56-os forradalom. Akkor én 19 éves voltam, másodéves, egyetemista a bölcsészkaron, nem fegyverrel harcoltam, tüntetéseken vettem részt, röpcédulákat osztogattam, és beszéltem, tüntettem, és börtönbe zártak, oroszok fogtak el, majd amikor kiszabadultam, az ország összes egyeteméről kizártak, azzal, hogy én a népi demokrácia ellensége vagyok, ez írásban megvan, és a Nagy Imre féle ideológiai platform alapján állok. Amit hát azt nem volt teljesen világos, hiszen én a magyar szabadságért, az elnyomás ellen küzdöttem. Úgy éreztem, hogy én abban, hogy a valóságot bemutatni, hogy a helyzetet értékelni, véleményt mondani, az nekem nagyon tetszett. De hát ugye Magyarországon a sajtó itten csak a párt véleményét mondhatta el, és egyébként bla bla bla, de nem volt igazán
véleménymondó, kritizáló sajtó. 72-ben Megyeri Károly hívott a televízióhoz. Megyeri Garcsi egy rendes magyar ember volt, tehát nem tartozott azok közé, akik itt egy másféle országot akartak volna teremteni. De hát a tévé elnöke, az akkori, az megcenzurázta a műsor, amelyet, és ő kezdte azzal, hogy ez nacionalista műsor. 72-ben én csináltam az első műsort a határon túli magyarokról. Addig itt szólni nem lehetett. Megtaláltam azt a módszert, amit nehezen tudtak, jó, hát tudtak megakadályozni, mert kivették a műsornak a felét, de a lényege az volt, hogy az erdélyi civilizáció a magyar kultúrkör része. Semmi politika, semmi Ceausescu, semmi megszállás, semmi Trianon, hanem hogy a magyar hát ez tény, magyar kultúra része. És a Marosvásárhelyi Magyar Színházba, magyar művészekkel, szobrászokkal készítettem interjúkat, stb. Stb. A Panoráma azzal foglalkozott mindig, ami az embereket érdekelte, foglalkoztatta, izgatta, és ami összefüggött az életükkel, a jövőjükkel, és ez a magyarság ügye volt, hogy a magyarság milyen szerepet játszik ebben a világban, és mi lesz velünk. Örjöngtek, hogy a Panoráma beleszól a csehszlovák belügyekbe. Ugyanezt mondták a románok is, a szerbek is, a szovjetek is, hogy mi beavatkozunk, mert ugye hát kazettákon terjesztették a Havel interjúkat, akit ugye bebörtönözték, akkor kórházba vitték, és mi mindig csináltuk az interjút, és végül is Havel a végén köszönetet mondott a Panorámának, hogy mi voltunk azok, akik a nélkülözhetetlen sajtó voltunk az ő számára, mert megszólalt, mi rögtön ezt leadtuk, és az már terjesztették Csehszlovákiában. Tehát ez egy óriási szerep volt neki. Készültünk az esti műsorra, lent voltunk az előkészítőben, és telefonált a Berecki Gyula elnök, hogy az egyik legrosszabb elnök volt, semmi elnök volt, hogy Ali, ne merjétek ezt leadni, hallottam, hogy benne van Havel, ez egy botrány, a csehek tiltakoznak, ezt nem járulok hozzá. Mondom, jó, Gyuszikám, add írásba, lecsapta a telefont, mert akkor már semmit írásban már nem merte, mert nálunk is már akkor az utolsókat rúgták. Telefonál Horn Gyula rá egy 10 percre, hogy Ali, nehogy lemerjétek adni, vállalod a felelős? Hát persze, hogy vállalom, eddig is vállaltam. De tudod, micsoda botrány lesz ebből? A Jakes örjöng, és mondom, hát mit érdekel engem, az az ő baja, nyilván oka van rá. Nem, a műsor le fog menni. Tehát vállalod a fel, tudod akkor mi lesz ebből, tudod, milyen fenyegetés volt, de már nem telt akkor többre az erejükből, csak erre. A műsor lement, és rá 2 napra győzött a bársonyos forradalom, és Havel, aki ott beszélt kijöve a börtönből a kórházba, ő lett a főnök. És amikor Havel ide látogatott Magyarországra, Horn Gyula persze akkor is ugye ott szerepelt, és én mondtam a Horn Gyulának, Gyuszi, gyere, bemutatlak Havelnek. Tudod, az, akit nem engedtél volna leadni a műsorban, mert egy rohadt ellenforradalmár, és Jakes örjöng, stb. Szóval ugye menj a fenébe, és eltűnt.